This is the story of a witch and wizard, and they made a magic potion for casting spells, and those spells will turn the city topsy-turvy, and it's up to the animals to save the world. It's a mega magic Roncs-puncs, a varázskoktél. Magyar hangok: Kocsis Marian, Varga T. József, Sesták Szabolcs, Csuja Imre, Melis Gábor, Molnár Levente, Molnár Ilona, Kassai Ilona, Mics Ildikó. This is the story of a witch and wizard. Mega magic retro potion. Mega magic retro potion. Örök zöldek őrültködnek. Jobban a macskáknak tériszonyuk van, ne! Ugyan már, Mauricio, tudtommal neked bátran kellene viselkedned. Éha, ez meg mi lehet? Kösz, hogy megállítottad! Nagyon szívesen. Látok, oda süss! Az nem blöff, polgármester? Ígéretet tettem városunk polgárainak, amit be is fogok tartani! Ön több zöld területet ígért, polgármester úr, nem parkolókat. Ennyi no. Viszont a parkolókat zöldre festjük. Rengeteg zöld parkolót építünk, még maguk a parkolóórák is zöldek lesznek. Kiírtják a park összes fáját, beleértve a mi gumihintás fánkat is. Azt, te aztán fifikás, egy holló vagy! Spuri! A munka nem állhat le néhány nyomvat kis fa miatt. Ebédidő van, drága növénykém. A kedvencedet kapod, mérgezett vegyipari salakanyag egy csipetnyi klórral. Tudtam, hogy ízleni fog. A cápauszony levesemre pályázol, húsevő barátom? Megmondtam, hogy kanórépává változtatlak érte? Hess! Hess! Tűnés innen! Zavagép, öj! Jaj, a szívem! Üdvözlöm magát, Tutyi-mutyi, hol van az a szánalmas nyálkás rokona? Ja, Hárpia, a szomszédban, ahová való. Pompás, most el kell beszélgetnünk így hármasban. Ne, csak oda ne! Utálom a kégliét, ott akkora ricsaj van. 1.205.000, 1.206.000. Na de, a bogaras. A teljes nevem Macska Lándosz Bogaras. És ezt a plősértő macska zenét le kell halkítani. Na ide hallgasson! Ne dühítsd fel, Hárpia! Öcskös! Maguk hallgassanak ide, varázslók szégyenei! Hadd emlékeztessem magukat, hogy 290 évvel ezelőtt megszerezték számomra máig érthetetlen módon a legmagasabb varázsló mesteri aklevelet, amiért cserébe elkötelezték magukat. Na mire is? Arra, hogy varázsolunk? Pontosan! Borzalmas varázslatokat, amikkel terjesztük a gonoszság és a rettegés igéjét városszerte. Esetleg rémlik valami? Jaj, akkor mire várnak még? Lássanak hozzá és küldjenek rontást a városra, ha nem akarja hátralevő életét ebben a kalickában lehúzni. Itt van a bogaras. A bogaras! Fogjanak hozzá!
Mégsem lehet olyan egetverően nehéz kieszközölni egy rendes varázsigét, hogy az incsiklandóan ördögi pusztítást vigyen végbe. És ha a varázslatuknak nem sikerül 7 órán át kitartania ahhoz, hogy végleges maradjon, mindketten nagyon meg fogják keserülni. Én mondom. Remélem most boldog vagy, öcskás. Nem én tehetek róla, te vagy túl tohonya, meg túl bugyuta ahhoz, hogy megfelelő rontást ötölj ki, Náncsi. Majd megmutatom én neked, hogy ki a tohonya, hova mész. Vissza a házamba, ahol gondolkodni is tudok. Lénye-bejnyek is mi használk. Nem szabadna ilyenkor a lakásban csatangolnotok. Irány kifelé a szabadba játszadozni egy kicsit. Ez neked is szólt, bolhafészek? Nem sok maradt a szabadból odakint. Eszembe jutott valami, Náncsi. Ez hiányzott. Csak azt nem mondd, hogy támadt egy ötleted a rontást illetően. Ha hiszed, ha nem, de így van, gyere csak készítsük elő az üstöt. Úgy néz ki, lesz egy kis munkánk, Cimbora. Bárcsak meg tudnánk fékezni őket, még mielőtt rontást küldenek a városra. Hogy ne tudnánk, van is rá egy remek tervem. Azt ajánlom, hogy ezúttal váljon is be az ötletet, te vénbakkecske, mert a legutóbbi bravúros húzásottól bogaras a falra mászott. Az én fejemből legalább kipattannak ötletek, te kőagyú! Különben is a múltkori ötletem is bravúros volt, valaki más rontotta el. Készülj, Mauricio! Képzeld el, hogyha ezekre rálépnek, úgy elcsúsztak, hogy egyenesen az üstbe pottyannak, és nincs varázslat. Ez volna a terved? Ez bizony a banánhéj trükk minden rajzfilmben beszokott válni. Hogy érted, hogy valaki más rontotta el, csak nem rám céloztál Akinek ezzel? nem ingyen, ne vegye Én magára! ezt nem értem, minden rajzfilmben beszokott jönni. Új, micsoda nyombat minőségű. Nyomvat, a terved volt. Tetves banánhéj. Itt az ideje egy bűvös varázslatnak. Csodát mutass, szemfényvesztést, varázs előtt birodalmát. Fortyogjanak kogyvarékban, mit szemeszed megkíván. Földrengés és forgó szél, villámokat szór az ég. Erőinket egyesítve, küldetésed teljesítsd be! Vigyázz, kész, bucs-bucs! Az üst már készen áll. Méregüsben forró vájítal segíts, hadd meg kívánságomat teljesítsd. Minden növény és minden virág nőjön hatalmasra immár, cserjen tud vagy gyom, mind-mind sokasodva a város törökvest. Visszafelé mondva átkunk, még nagyobb rontást hoz rájuk. Agyon nyomja rögvest város, csokasodva mind-mind gyom, tudva cserje immár, hatalmasra nőjön virág, minden és növény, minden! Au, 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 au. 7 óra múlva bűváljunk, visszafordíthatatlan lesz. Na ne! Mi ez, anyám? Valami piszokságot forraltak ki a tollaimban, érzem? Jákob, nézd csak a füvet, miután Kozé úr lenyírja. Ja, ronda egy ügyes Cimbora. Miért baj, az felburjánzik a gyem? Ez volt a kedvenc szemetes kukám. Ez egyszerűen elfogadhatatlan. Ellentámadás vált szükségessé. Ideje meglátogatni Noénényét. Mi
Igen, tisztelt állati főtanács tagok, a virágok, a fű, a bokrak, a fák, és minden növény nő, mint a balandon. Még a kedvenc szemetes kukámat is teljesen tönkretették. Nő a fű, meg kell kezdenünk a legelést. Kizárt dolog, boszorkányság ténye forog fenn, és csak 7, azaz 5 óránk van rá, hogy leállítsuk. De mit szólsz ez, Noé nénye? Noé nénye, nem illik aludni egy ilyen sürgős megbeszélésen? Hogy? Mit beszélsz? Ki alszik? A mondó vagyok, hogy boszorkányságot sejtek az ügyben. Ahogy mondod, Noé nénye. Emlékszem egy buta kis mondókára, amit még biológia órán tanultunk az iskolában, lenn az ingoványnál Na mindegy, szóval a tanárunk hangja folyton elcsuklott, és mindig azt mondogatta... Noé nénye! Ja, igen, a mondóka... Nagyon egyszerű a növények élete, kicsíráznak és illatozni kezdenek, bimbózva virágba borulnak és szárba szöknek. De sorsuk az, hogy elszáradnak és letörnek. Egyben igaza volt. Buta egy mondóka. Az hát. A helyzet tiszta és világos, csak Mauricio és Jákob tudja időben felgöngyölíteni az ügyet. Csak egy szavatokba kerül és segítünk, sok szerencsét! Előre lép! Felajánlhatom szolgálataimat, ha esetleg szükségetek lenne rám, fiúk. Az igazat megvalva azt is tudom, hogy mi volna hatásos a varázslat ellen. Egy rakéta? Micsoda? Egy rakéta? Jól hallottad, közlegény. Egy olyan rakéta, amelyik átváltoztatja az esőfelhők vízcseppeit jégesővé. Jégesővé? Nagyot hallasz, fiacskám! A jégesőtől a növények és virágaik elpusztulnak, mint ahogy a versike mondja, letörnek, győzelmet aratunk felettük. Noé nénye azt mondta a növényekről, hogy elszáradnak és letörnek. Egy próbát megér, sajtfaló ezredes, de honnan szerezzünk rakétát? Imádom a káosz illatát ilyenkor reggel. Már 3 óra eltelt, és a varázslatunk még mindig kitart. A mi varázslatunk? Kac-kac! Ne ámítsd magad! Minden esetre a bájitalból hiányzik még egy összetevő. Micsoda? A multi-super-csel. Micsoda? A multi-super-csel olyan, mint egy kényelemdöfés. Na, az kegyelemdöfés, te félesztő. És mennyire lesz hasznunkra ez a nyambat kis kóra? Na, nehogy belém már kihajítalak az ablakon. Így van, épp erre készülök. Zabagép, felkészültél, kis kedvencem. Ez fájni fog! Jó mulatást! Hiányozni fogsz. Bravo, katonák! Legyetek azok, akik lehettek! Figyelem! Itt jön egy felhő! Kilövésre felkészülni! Visszaszámlálást megkezdeni! 9, 8, 7, 6! Szerinted felrepül ez az Jákob? Azt erősen kétlem. Hafa, nekem mondod? 3, 2, 1, gyújtás! Ez az rakétácska. Menni fog az, csak így tovább. Helyesítsd a parancsot! Sűvíts szépen! Hajtóműveket meggyújtani! Repül! Ez az! Katonák, szép munka! Na hát! Puff neki! Mi ez? Mi ez a bizé? Lehet, hogy megbogyantam, de úgy néz ki, mint tocsi-bucsi húsevő házi növény, amelyik majd megzabálja a kajámat, csak ez nagyobb, jóval nagyobb.
Veszedelmes ellenséggel van dolgunk, újra kell gondolnunk a haditervet. Mi lenne, ha feladnánk? A félelem és gyötrelem mérőm szerint nagymérű félelem és gyötrelem uralkodik odalent, Náncsi. Oj, Tári! Ez alkalommal végre örömtáncot lejthet ez a macska landoz bagarás úr. Ebbe a várakozásba beleőrülök. Nem ártana innom egy kígyó méreg teát, attól megnyugszom. És még hátra van 3 óra. 3 óránk maradt, és még mindig nem tudjuk a megoldást. A megoldást Noé nénye versikéjének kell tartalmaznia. A könyvtár! A válasz az egyik könyvben lehet. Bizonyára, de hogy jutunk el oda, néz körül! Én tudok repülni, Mauricio. Ahogy a rakéta, az a húsevő biztosan imádja a rabló húst. Igaza van, gyalog megyünk. Gyalog! Szívesen bevernék neki egyet. Vakmerő katonai akcióra lesz szükség. Míg Jákob közlegény megközelíti a könyvtárat, Mauricio közlegény eltereli a figyelmüket. Úgy érted, hogy amíg a húszabálók bekajálnak, Jákob beslisszol a könyvtárba? Én találtad. Ez a mi hőseink kötelessége. Remek tervezredek. Könnyű neked ezt rávágni, de én saját tervet eszeltem ki. Ajjajjaj. Rajzfilmekben mindig bejön. Tudom, hogy nem hiszel nekem, de megtanultam a leckét rajta, Jákob, indulhatsz. Ti trágyafejű ganék, kajásak vagytok, neztek a hami! Éljen egy trágyafej, lehullott, már csak 5 van! Kiváló célzás, közlegény. Magam sem csinálhattam volna jobban. Kerti növények nem jó. Gyümölcsfák nem jó. Dísznövények nem jó. Ez a kép tárul elénk a magasból nézve Megalopoliszt. Úgy tűnik, semmi sem állítja meg a burjánzó növényzetet a város elpusztításában. Számos növény csak 1 évszakot ér meg. Teli találat! Nem is találhattatok volna ennél jobb búvóhelyet? Az ellenség túlerőben volt, vissza kellett vonulnunk. Ez kész katasztrófa, Jákob! 2 óra múlva Megalopolis feledésbe fog merülni! Talán mégsem, Mauricio. Ezt hallgasd meg! Számos növény csak 1 évszakot ér meg. Kinőnek, virágba borulnak, gyümölcsöt hoznak és elszáradnak. És? A megfejtés Noé nénye versikéjében van. Kicsiráznak és illatozni kezdenek, de sorsuk az, hogy elszáradnak és letörnek. El kell érnünk, hogy gyorsabban nőjenek és száradjanak el. Locsolással és tápanyagokkal! Jó! De mivel tápláljuk őket? Én eléggé zömök és szőrös vagyok nekik, és a banánunk is elfogyott. Nem veled, te dilinyós, hanem műtrágyával. Műtrágyával? Sejtettem, de van egy kis bökkenő, honnan szerzünk annyi vizet, és mivel terítjük szét a műtrágyát? 2 csapást ütünk egy légyintésre. Alig tudom elhinni, hogy rádumáltál. Nincs más választásunk, cimbora, csupán 10 percünk maradt, hogy megállítsuk a varázslatot, és még nagy munka vár ránk.